Na, sziasztok! Ez egy ilyen gyors bejelentkezés lenne. Gyorsan kell ezt elmondanom, mielőtt rám pisil a fahely. Csináltam ilyen rendelés, kicsomagolás videót, meg a Szotyiék kaptak új ketrecet, és akkor azt is fölvettük videóra, hogy ezt hogyan bontjuk ki, és rendezzük be nekik. Ennek a két kis szőrmúknak. Még fogom mutatni, hogyan rendeztük be a ketrecet, és hogy hogyan csomagoltam ki a rendelést. Úgyhogy jó szórakozást a videókhoz. Akkor bontsuk ki. De ezt nem magamnak vettem. Itt a szürke gatya. Szorítsunk, hogy jó legyen. Anya, itt van még egy dolgod. Bele kell tölteni egy sokit, és akkor kis csoki osztillák lesznek belőle. Itt a kulacs. De nagy! De jó, hát ez sokkal jobb lesz, mint ami most van. Ez elvileg nagyon büdös, nagyon műanyag szagú, és többször ki kell mosni. Ez kimenjen. Fú, tényleg ilyen büdös először, hát gondolom, csak sokszor ki kell mosni. Ja, attól lejön. Na ez nagyon tetszik, hogy ilyen nagy. De nagy. Hát igen, direkt ilyen jó szint választottam. Remélem nem fog folyni, mert akkor nagyon ideges lesz. És most ezt is eszném. Direkt olyat választottam, ami nem szívószálas, mert ezeknek a többség olyan kijön belőle a szívószál, de azt elpucolni, hát tudod ki fogja. De érdekes. Ezzel lehet így lezárni. És ezt vártam még nagyon. Igen, ez másoknál is így érkezik, nem tudom miért. Jé, ez ilyen kicsi. Jobbat vettem. Ez így. Hogy ezek elmosni? Mi ez? Van ez a szívószál. Jé, ilyen kicsi. Csak kicsit küldtek. Ilyet kisebbet küldtek, mint amit kértem. Na, hát ez előfordul. Nem azt választottam volna ki. Átállítottam, nem tudom. Mi van benne? Ez mi? Ja jó, azt hittem, hogy szar színűt küldtek az ivószából. Már kezdtem ideges lenni, és már miatt voltam csalódott, de jó, akkor színeset küldtek csak. Emiatt nem tűnt úgy. Azt hittem, hogy rózsaszín, de nem. De jó. Még ez kicsit nagyobb lesz, mint az ivóka, mert olyan nagyot vettem. De szép, hogy ez zöld is van benne, meg minden. Ez ilyen köröm, törlő. Ugye nem, vattakorong azért szétbomlik rajta, és akkor így szétforszul. De itt van a körömépítő zselé. Jó, ez is körömzselé, és akkor ez a másik, ilyen nagy. Úgy, de nagy. Hú, ennek a maga ára, de ez legalább sokáig elég. De most így szerintem ezzel el leszek egy darabig. Ezzel lehet így a körmömet festeni. Erre rá csöpögtetem így a körömfestéket, csak hogy a vékonyesedte vele jól, akkor ugye mindig eddig az asztalra kellett így egy celluxot rakni, és úgy csináltam, de ez tényleg szükséges volt. Igen, körömfestő paletta. Erre tényleg szükségem volt már. Bármi más is jó. Ja, ez a telefonpucoló. És akkor ezzel kell ezt ráfújom, vagy bele kell rakni valamit. Vagy belerakni, nem tudom. És akkor ezzel törlöm le, és akkor nagyon szépen. Hát erre kíváncsi leszek, hogy működik-e. Én még körömresztelőt is vettem. 2 darabos. Ez körömépítéshez kellhet. Ja, hogy dobálni kell. Kicsi szép. Jól néz ki. Még ezt meg lehet oldani alufóliával, vagy hogy én bármit földobálhatsz, de valamiért úgy voltam, hogy nekem ez kell. Jól néz már ki. Kisken elfér, hogy könnyen szétjön így, úgyhogy táskában nem érdemes elrakni. Ja, körömgyöngy. Ezt el is felejtettem, hogy rendeltem körömgyöngyöt is. Na, tényleg a következő körömhöz lehetne ezt is használni. Ja, itt van ez a gyűrű. Természetesen nagy. Ez a nyomtatóba ilyen kis papír. Itt akkor átmérre vettél, hogy beleégeti. Nem használom olyan gyakran, de ha már rendeltünk, akkor vettem bele ilyet. Ez Motlok. Egy sem bele lehet rakni.
törölfestésnél. Vagy ne az asztalt kenjem össze. Ez is nagyon kellett már. Még az ilyen kacsás kitűző. Kis kacsás kitűző. De jó, már milyen nagy. Ez a kacsa. Akkor kupliraj van itt mögöttem. Hát itt van minden. Ezzel vagyok a legjobban elégedett. Ez a malackák új otthona. Ilyen szivacsot rakott bele. Figyelembe vett, hogy busszal jöttünk, és akkor szalagja kell vinni. Na, tetején már megvan. Ezt fogják majd szétrágni. Reméljük nem. Kell nyúzni róla. Na, van hozzá még egy szénatartó. Vigyázni kell, a törékeny. Újra van hasznosítva. Ez újra hasznosítva, hogy malacok fognak rögtön. Az egyik nap az ember még vizet iszik belőle, másnap meg malacok fognak rápisülni. Na nézzük, hogy ez hogy megy rá. Nagyon nehéz. Ez a legnehezebb egész. Újra hidegek kezed. Az új malac rezidencia. Jé, itt lehet kinyitni felül. De jó! Te mekkora ötlet, hogy itt bent vagy, akkor nem hosszol. És akkor meg kell tölteni ezt a nagyon nagy területű ketrecet forgáccsal. Na, kész van. Megtöltöttük forgáccsal. Meg van már alapozva, és nagyon jó illata van. Ilyen rákcsáló illat. Jönnek a kis szőrösök, most ettek. Most ettek. Nem éhesek. Szia, Zolgyi! Meg ott a fahé is. Az lesz az egyik búvóhely. Ez egy ilyen kapu. Hát most nem tudtok kiszaladni, úgyhogy ez szívás. Ki fog menni fahé? Fahé, nem menj ki. Itt a Zolgyi. Először a Zotyit fogjuk belerakni. Na, most ez mit szól? Hát már is bújt. Nézd a lábát. Kis hajós. Én meglett már. Jó, de a szőnyeket kéne venni nekik, nem? Jaj, de örül neki! Zsolyi. Szati bácsi. Kapnak mixet. Kicsi. És feltúrják a forgácsot. Kis lábával. Ezt itt is eszik. Jaj, de cuki. Na, itt vannak a malackák. Így néz ki a végleges állapota a ketrecnek. Az itatót is most már oda raktuk. Milyen otthonos, vagy gépezek, és akkor hátrafordulok, és így ezt láttam, hogy így ott venni. Itt a malac ketrec.